Mint igazgató és mint biológia-kémia szakos tanár is nagyon örülök annak, hogy az iskola a Szegedi Tudós Akadémia programban részt vesz. A gyerekeknek a gyakorlatok, amikben ők itt részt vehetnek hónapról hónapra, nagyon-nagyon fontos a természettudományos szemléletük formálásában, hiszen a természettudományoknak az alapja a megfigyelés és a kísérleti munka. Nagyon nagy lehetőség számunkra, hogy részt tudunk venni ilyen programokon, és testközelből dolgozhatunk olyan készülékekkel, amikkel már csak egyetemen vagy kutatás közben tudnánk, és úgy gondolom, hogy ez nagyon nagy előny lesz számunkra. Lehetőségük van PCR készüléket használni, amit most már sokan sejtenek, hogy ez egy fontos dolog, de hogy igazán hogy is működik, azt meg lehet itt tanulni, vagy gélelektroforézises vizsgálatokat végezni. Teljesen döbbenetes élmény volt az, hogy mi középiskolás tanáronként, illetve középiskolás diákok találkozhatnak ezzel a módszerrel. Sose gondoltam volna, hogy ilyen molekuláris biológiai módszerek a gyerekek kezébe juthatnak. Én idén döntöttem el véglegesen, hogy biológiával szeretnék foglalkozni, és iskolán kívüli programokra is jártam, mint például a Szegedi Tudós Akadémia tehetséggondozó programján is részt vettem, ahol Tim Hunt Nobel-díjas tudós tartott előadást. Bepillantást nyerhettem, hogy mivel is foglalkoznak pontosan a biológusok. Tanulnak angolul, hogy mehessenek, és ott pályamintákat kapnak, találkoznak hasonló érdeklődésű gyerekekkel. Nagyon sok tanítványunk van, akit a biológiai, orvosi, kutatói pálya választásában megerősített ez a program. Az a célunk a program során, hogy felkutassuk és fejlesszük a biológia iránt érdeklődő tehetséges diákokat a középiskoláikkal együttműködve.